Egy igét fogok még felolvasni, emlékeztetésképpen az apostolok cselekedetéből, a 28. verset. Agrippa pedig azt mondta Pálnak, majdnem ráveszel engem, hogy kereszténnyé legyek. Nos, a felolvasott ige az Új Testamentum egyik legérdekesebb jelenete, és ez elevenedik meg előttünk. Amikor Pál apostol visszatér Jeruzsálembe, ott elfogják őt, és a Festusnál éppen vendégeskedő Agrippa királynál kell, hogy beszéljen arról, hogy miért is került ő börtönbe. Bizonyságot tesz arról, amiben hisz, arról, akiben hisz, és elmondja minden idők egyik legnagyobb bizonyságtételét Agrippának. Nos, egy ilyen előkelő, fényes hallgatóság előtt kellett Pálnak bizonyságot tennie, és ennek a bizonyságnak a végén mondja azt Agrippa, aki akkor a zsidó királya volt, hogy majdnem ráveszel engem arra, hogy én is kereszténnyé legyek. Tehát Agrippa király életében ez egy olyan alkalom volt, amikor kereszténnyé lett volna, lehetett volna. Ő maga is azt mondja, hogy majdnem ráveszel engem is, hogy kereszténnyé legyek. Tehát megértette Pál üzenetének a lényegét. Vagy mégsem. Lehet, hogy csak hallotta. Tudta, hogy mindannak, amiről Pál beszél, ahogyan idézte a prófétákat, ahogyan bizonyságot tett Jézusra, az lett volna a célja, hogy Agrippa elfogadja Krisztust, és ezáltal ő is csatlakozzon azoknak a népes táborába, akik már elfogadták Krisztus váltságát. Erre a két kérdésre fogjuk ma keresni a választ, hogy miért csak majdnem, és miért nem egészen. És miért nem válhatott a majdnem egészenné? Erre a két kérdésre keressük meg ma a választ. Miért csak majdnem, és miért nem egészen? Pál feltette a kérdést Agrippának, hiszed-e, király? És meg se várta a választ, azt mondta, hogy tudom, hogy hiszed. Honnan tudhatta Pál, hogy hiszi? Nemzeti mi volt, egyet jelentett a vallásával. Csak hogy nem csak a prófétai iratokból, azok ismeretéből tudhatta volna, hogy ki is ez a Jézus. Hiszen abban az időben élt ő is. Hallhatta, hogy mit beszélnek erről a Jézusról, akiről Pál is beszélt. Hallhatta még az életében Jézus cselekedeteit. Miket tett ez a Jézus? Hiszen, ahogy Pál is mondta, nem valami eldugott, zugban történt dolgok ezek. Minden ember, és így a király is, akinek mindenről tudnia kellett, tudhatott arról. Nem csak az ószövetségi írásokból, hanem a személyes beszámolókból is, a személyes élettörténetekből is tudnia kellett, hogy ki is ez a Jézus. Tehát olvasta a Szentírást, ismerte Jézus életét, ismerte a vele történt eseményeket, mégsem lett kereszténnyé, de vajon miért? Ez a nagy kérdés. Talán mi is ismerünk olyan embereket, akik elég jól ismerik a Szentírást, ismerik a Bibliát. Ismerik Jézus Krisztus történetét. Talán láttak is olyan életeket, akiket Jézus Krisztus megváltott és megváltoztatott. És mégis ott van egy kérdőjel, miért nem lettek ők mégis kereszténnyé? Talán azért, mert olyanok voltak, mint Agrippa. Az, hogy valaki ismeri a Szentírást, az, hogy valaki ismeri Jézust, ez önmagában kevés ahhoz, hogy valaki kereszténnyé legyen. Hallottatok már olyan embert idézni a Szentírásból, aki nem hívő ember? Igen. Ismeri a Szentírást? Ismeri. Főleg akkor szokták idézni, amikor ránk mutogatnak vele. Te keresztény vagy, és neked ezt meg azt nem lenne szabad csinálni. Ismeri a Szentírást, vagy ne ismerni?
ismer belőle részeket. És mégsem keresztény. Hallott már Jézusról? Hallott már Jézusról szóló bizonságtételt? Hallhatott. És keresztény lett? Nem. Tehát az, hogy valaki ismeri a Szentírást, még ha alaposan ismeri is, vagy ha csak egy kicsit ismeri is, vagy hall Jézusról valamit, vagy olvas Jézusról valamit, az nem jelenti azt, hogy ő kereszténnyé lesz. Kereszténnyé lett. Ez tulajdonképpen, hogy ismeri, ez fontos, mert ismerni kell őt ahhoz, hogy valaki kereszténye legyen, de nem elég. Ez csak az alapja a kereszténységnek. És ugye, amikor elkészültetek a saját lakásotokkal, és kész volt az alap, nem avattátok fel a házat. Nem költöztetek be, mert még nem volt kész, ez csak egy alap. Az még nem lakható, az még nem használható. De ez kell ahhoz, hogy tudjunk rá építkezni. Tehát mondhatjuk, hogy a hit szónak kettős értelme van. Egyfelől azt jelenti, hogy hiszem, amit olvastam, hiszem, amit hallottam, elhiszem, elfogadom. Miért ne hinni el egy ember, hogy Jézus Krisztus története igaz? Ha olvassuk a történelem könyvet, olvashatunk benne Nagy Sándorról, Mária Teréziáról, és még sok egyéb történeti szeméről, és elhisszük, amit írnak róluk? Elhisszük. Elhiszik sokan, amit Jézus Krisztusról írnak a Bibliában, vagy akár irodalomórán is olvasnak már róla, tananyagként. Elhiszik. Ez azt jelenti, hogy hívőkké lettek? Nem. Az, hogy én elolvasom Nagy Sándor történetét, és elhiszem, hogy mit írnak róla, az nem jelenti azt, hogy én onnantól kezdve Nagy Sándornak a megszállottja leszek, és mindent meg akarok tudni Nagy Sándor. Elhiszem, hogy ért, elfogadom, hogy azt tette, amit írnak róla, és kész, ezzel el van intézve. Hiszem, hogy amit írnak róla, az igaz. Ez a történeti hit. És azért, mert valakinek történeti hite van, az nem jelenti azt, hogy ez a hit, ez üdvözítő hit. Különbséget kell tennünk az üdvözítő és a történeti hit között. Mert a hit nem csak annyit jelent, hogy elhiszem, amit hallottam, amit olvastam, hanem bizalommal való elfogadást is jelent az üdvözítő hit. Tehát az igazi keresztény, az üdvözítő hit, tehát azt jelenti, hogy amit Jézus Krisztusról hallottam, amit olvastam, azt elhiszem, hogy igaz, elhiszem, hogy meghalt, elhiszem, hogy feltámadt, és ezt a Jézust, akinek elhiszem az élettörténetét, én elfogadom a megváltónak. És megváltoztatom az életemet, és próbálok másként élni. Úgy élni, ahogyan ő ezt a Bibliában tanítja velem. Mert az, aki elhiszi, hogy Jézus Krisztus egy valós személy volt, elhiszi, hogy egy nagy bölcs ember volt, elhiszi, hogy valóban élt, az nem jelenti azt, hogy meg is teszi azt, amit ő mondott. Bocsássatok meg egymásnak. Szeressétek egymást. Segítsetek a másiknak. Szeressétek az Istent. Teljes szívből, teljes lelkedből, teljes elmédből, teljes erődből. Ezt olvastam fel a Szentleckében. Azt mondta, hogy ez a legnagyobb parancsolat. Szeresd a fele barátodat. Nem elég elhinni, hogy Jézus élt. A keresztény szó az, és igazából keresztjénnek mondják nagyon sokan, nem véletlenül, mert nem a kereszthez van köze, hanem Krisztusi, Krisztus követő. És az, aki hiszi Jézus Krisztusban, hiszi, hogy ő valóban élt, az nem feltétlenül jelenti azt, hogy követi is őt. Nem feltétlenül jelenti azt, hogy ő igazából keresztény. Ha igyekszik megtenni, amit mondott, akkor is, hogyha ellenkezik azzal, amit én akarok, amit én logikusnak látok, ellenkezik azzal, amit Jézus mond. De mivel ő mondta, és ő az én Uram, ő az én megváltom, ezért megteszem. Tehát ezt jelenti bizalommal elfogadni azt, amit ő mondott. Ezt jelenti bizalommal elfogadni azt, amit róla olvastam. És aki egészen keresztényé akar lenni, nem csak majdnem keresztény, mint Agrippa, annak erre a bizalomra van szüksége. Ugyanis a majdnem keresztény ember az
ismeri a Bibliát. Az egészen keresztény ember, az táplálkozik belőle. A majdnem keresztény ember az hisz Istennek. Az egészen keresztény ember, az meg is éli mindazt, amit Isten mond. Mondhatjuk azt, hogy éli a Krisztust. Majdnem kereszténynek a fejében van Krisztus. Az egészen kereszténynek? Na hol? A szívében. És ugye nem mindegy. Ez a majdnem akkor válik egészenné, amikor a történeti hit üdvözítő hitté lesz az ember életében. Tehát, ha a Krisztus ismeret, Krisztus élménnyé válik. Mert átéltem, hogy mit jelent az, hogy ő meghalt a kereszten. És azt, ha a kereszténység a fejünkből a szívünkbe száll alá. Tehát, következő kérdésünk, miért válhatott, vagy miért nem válhatott a majdnem egészenné? Majdnem keresztény ember egyik ismertető jegye az, amit Agrippánál olvashatunk a magatartásában, amikor a nagy védőbeszéd elhangzása után visszavonul az udvarba, és tanácskoznak a többiekkel, és azt mondja, hogy tulajdonképpen semmi halálra vagy fogságra méltót nem találtam ebben az emberben. Tehát Agrippának el kellett ismernie, hogy Pál prédikációjában nem volt semmi kivetni való. Nem volt semmi olyan, amit ne lehetett volna megfogadni. Mégis hiába volt rokonszenves Pál, hiába volt kedves, hiába volt igaz mindaz, amit mondott Agrippa, elengedi a füle mellett az egész prédikációt. Úgy szoktuk ezt mondani, hogy egyik fülén be, a másikon ki. És közben nem történik semmi. Tehát nem teszi meg azt Agrippa, amire ez a beszéd őt felszólította. Nem tesz semmit. Jó a prédikáció. Kedves az ember, aki mondta. Csak éppen nem fogadja meg a szavát, pedig tudja, hogy igazat beszél. Vannak olyan prédikátorok, régen is voltak, most is vannak, ezután is lesznek, akik nagyon rokonszenves emberek. Akik nagyon jól prédikálnak, és nagyon sokan vannak, akik hallgatják őt. És mégis, bármennyire jól beszél, bármennyire igazat mond, bármennyire rokonszenves, mégsem fogadják meg azt, amit mond. Képzeljük el, hogyha most valaki bejönne, berohanna kintről, és elkezdené azt kiabálni, hogy ég a ház! Mindenki kifelé, aki élni akar. Mit csinálnánk? Elkezdenék megnézni, hogy van az ember felöltözve. Helyesen beszélt, vagy suksük volt abban, amit mondott? Retorikailag megáll a beszéde? Ugye elkezdenénk így boncolgatni mindazt, amit mondott. Szerintem nem. Hanem mindenki úgy, ahogy van, ugrana fel és rohanna ki azon a hátsó ajtón, aminek csak neki kell esni, és már ki is nyílik. Ezért vészkijárat a neve. Ha valaki bejön és azt mondaná, hogy ég a ház, mindenki rohanna. Nem kezdenénk el gondolkodni azon, hogy tényleg, na, nézzük csak, megjárjunk utána. De amikor valaki arról beszél, hogy Isten haragja közel van, Isten haragja készül megbüntetni az istentelen embereket. Isten haragja kész kibontakozni, és az Isten átka alatt lévő világot megbüntetni. Meneküljünk a kereszt alá, mert jön az Isten haragja. Ennyi a nyakkendő rosszul áll. Elfeküdte a haját a prédikátor. Biztos valami rosszat támadott, ballából kelt, azért beszél ennyire durván. Igaz? Sajnos igaz. Tehát, amikor valaki úgy cselekszik, mint Agrippa király, ez olyan szomorú. Szinte megveregeti Pálnak a vállát, szinte megdicséri, hogy ez igen. Derék fickó, ügyes szónok, nagyon szépen beszél.
És mégis semmit nem tesz meg abból, amit Pál mondott. Azzal, hogy Pál azt mondta, illetve hogy Agrippa azt mondta, hogy majdnem kereszténnyé teszel engem is, tulajdonképpen elismerte, hogy mindazt, amit Pál mondott, az igaz. És mi lett ennek a következménye? Nos, azt mondja Agrippa, hogy ezt az embert szabadon lehetett volna bocsájtani, ha a császárhoz nem fellebbezett volna. Érdemes tudni, hogy neki, mint királynak, meg lett volna lehetősége arra, hogy azt mondja Pálnak, hogy szabad vagy. Mi úgy ítéltük meg itt, ezen a bíróságon, hogy szabad vagy, ezért elengedlek. Semmi kivetnivaló nincs abban, amit mondasz. Semmi halálra méltó nincs abban, amit hirdetsz. Menjél, szabad vagy. Ha egy kicsit megérintette volna Agrippát, és valamit tenni akart volna Pálért, és ezért az ügyért, amit őt képvisel, akkor elengedhette volna. Hát az, amit Agrippa tehetett volna, az lehetett volna, hogy szabadon engedi Pált. És ha ezt Agrippa megteszi, akkor Pál nem kerül fogolyként Rómába, nem szenved közben hajótörést, 2 éves börtönt, és később mártírhalált a Néró-féle üldözések miatt. Persze mondhatjuk azt, elintézhetjük, hogy na jó, de lehet, hogy ez volt Isten terve, hiszen Rómából több levelet írt Pál, és milyen jól jönnek nekünk ma ezek a levelek. Igen, de ez Isten szemszögéből nézve igaz. Viszont emberi oldalról nézve azt kell mondjuk, hogy Isten még abból, amit Agrippa ügyetlenkedett, tudott kihozni valami jót. De ha Pál apostol tovább halad az ő missziós útján, és még több pogányt meg tud téríteni, még több gyülekezetet meg tud látogatni, még inkább aktív lehet, ahelyett, hogy fogságban van, sokkal többet elérhetett volna talán. Persze ez egy kicsit talán ilyen emberi okoskodás, mi lett volna, ha. Az a jellemző a majdnem keresztényekre, hogy Isten országáért is csak majdnem tesznek valamit. És mit jelent ez? Azt jelenti, hogy nem tesznek semmit. Majdnem tettem valamit Isten országáért. Igazából nem tesz semmit. Ez a végzetes majdnem, ez azt jelenti, hogy meg lett volna hozzá a lehetősége. Meg lett volna hozzá az alkalma. Meg lett volna hozzá a képessége, hogy az ember tegyen valamit, de nem tette. Majdnem tettem valamit. Amikor azt mondjuk, hogy majdnem. Ez olyan, mint amikor azt mondom, hogy ez a hajó törött, majdnem megmenekült. Mi történt vele? Meghalt. Úszott a mentőcsónak felé, és már majdnem elérte a mentőcsónakot, ott volt a mentőcsónak mellett, majdnem megmenekült, de a mentőcsónak mellett elsüllyedt, és belefulladt a vízbe, meghalt. Olyan, mintha egy éhező, nyomorgó koldus majdnem megebédelt volna. Csak senki nem adott neki egy tál ételt, és ezért éhen halt. Olyan, mintha sietek a buszhoz, és majdnem elérem reggel a 6:20-ast. Aki majdnem eléri a buszt, az elkési. A mi életünkben is, testvérek, sokszor az fokozza a tragikumot, hogy mi is megelégszünk ezzel a majdnem keresztény élettel. Ma majdnem megbocsájtottam. Ma majdnem szerettem. Ma majdnem jót tettem. Mit jelent ez a majdnem? Azt jelenti, hogy nem tettem semmit. Azt mondta Agrippa, majdnem keresztényé teszel engem is. Erre azt mondta Pál, kívánnám Istentől, hogy ne csak majdnem, hanem egészen. Sőt, nem csak te, hanem mindenki, aki hallgatta.
prédikációmat, mondja Pál. Aki majdnem elérte az Isten országát, az még nincsen az Isten országában. Aki majdnem követi Krisztust, az nem követi őt sehogy sem. Aki majdnem keresztény, az nem keresztény. Testvérek, jó lenne, hogyha meg tudnánk vizsgálni a saját életünket, hogy valahol, valamelyik területén nem hasonlít-e Agrippa király életéhez, aki majdnem keresztény lett. Van olyan dolog, ami életünkben, amit majdnem meg tudunk csinálni. Mert ha van, akkor azt nem tudjuk megcsinálni. És azt kérem Istentől, hogy szállítsa le a mi hitünket a fejünkből a szívünkbe. Azt kérem Istentől, hogy legyen erőnk és bátorságunk megtenni, amit kell az Isten országáért. És kérjük Istent, hogy a majdnem egészenné válhasson az életünkben. Szeretném, hogyha ez lenne a célunk ebben az esztendőben. Hogy az, amit majdnem meg tudunk tenni, azt felismerjük, és egészenné válhasson. Tudjuk egészen megtenni. Csendesedjünk el, imádkozzunk. Mennyei Atyám, annyira jó látni azt, hogy mennyire szereted az embert, hogy milyen türelmesen és mennyi szeretettel jössz felénk ma délelőtt is. Segíts meglátnunk az életünkben, hogy hány majdnem van. Hányszor vagyunk majdnem hűségesek? Hányszor tudunk majdnem szeretni? Hányszor tudunk majdnem csendben lenni? Hányszor tudunk majdnem bizonyságot tenni? Kérünk, bocsáss meg nekünk azt, hogy majdnem mindig engedelmesek vagyunk. És segíts, hogy egészen engedelmesek lehessünk. Hiszen nem majdnem üdvözülni szeretnénk, nem majdnem be akarunk jutni az Isten országába, hanem egészen. Kérjük a Te lelked vezetését, hogy ebben az esztendőben minden ige hirdetés, minden Biblia tanulmányozás, minden imádság, minden egyéni áhítat hadd szolgálja azt, hogy egészen keresztényekké válhassunk. Segíts, hogy a majdnem egészenné váljon mindnyájunk személyes életében és a gyülekezetünk életében. Amen.